18 éves srác. Ez egy nagyon szép kép. Itt a dédanyámnak a nővére van, a Berta, a férjével. A kis Schmidl volt a családneve. És ez a Berta nem tudom miben, de azt hiszem tüdőgyulladásban meghalt 30 évesen, és azt meséltem, hogy ez a ükanyám addigra megözvegyülten oda költözött hozzá a dédanyám másik nővérével, és ők nevelték föl a 18 éves korig ennek a fiatal meghalt Bertának, a Jurány Bertának a gyerekeit. És amikor elérte a legkisebb is a 18. életévét, akkor az ükanyám szépen meghalt. 1919-ben elvégezte a dolgát, amit bevállalt. Na itt van olyan közgyert felvétel, ami szerintem azonos azzal, amit meg van hajtogatva. Ezt a meghajtogatottat a Jurány család nekem örökbe odaadta, de ezt kéri vissza, ami nincs meghajtogatva. De hát nem baj, ezt ők őrzik. Csak nem akarom, hogy ez az album elveszten, amikor meghalnak ott az öregek, mert a fiatalokat olyan szinten nem érdekli, hogy legszívesebben kidobnának minden ilyen régi fényképet a kukába. Hogy ők ezzel nem fognak bajlódni vagy válogatni. Úgyhogy ezt valahogy meg kéne menteni ezt az albumot. De egyelőre vissza kell adjam természetesen, mert nem az enyém, hanem az övék, és tiszteletben tartom. Itt megint a öregkorában nem sokkal halál előtt a Jurány Vilmos, ükapám, 2 unokával. Itt meg a felesége, a Reichenstein Leonóra öregkorában, szintén 3 unokájával. Eléggé világos barna kép, de nem baj. Ezeket tegnap este húzogattad így ki? Ezek csak hogy tegnap lásd, este hogy... húzogattam ki nekem. Szóval itt el is szakadt sajnos ez az ócska porló, máló papír. Nem ragasztottam meg, de egy helyen én szakítottam el sajnos. Itt megint az ükapám, a Jurány Vilmos. Itt a Jurány Vilmos meg a felesége, a Reichenstein Leonóra, a Kisómi. Az ükapám, ükanyám. És akkor az ő fiúk, a Henrik, a dédanyámnak a bátyja, annak a felesége, ez a Grimm Tinka, azt hiszem Katalin volt eredetileg, és a Tinka az a beceneve, és akkor igen, itt még a Henriknek 3 gyereke van még, mint unokák itt a nagyszülőkkel lefotózva. Ez is egy megbarnult kép. Akkor itt egy darabig nincsen benne kép, mert ezek ilyen kis ablakok az albumban. A nagy ablakokba bedugtak 2 megint a Jurány Henrik feleségéből, ebből a Grimm Tinkából vagy Katalinból. Akkor itt van a Jurány Henriknek ennek a Grimm Katalinnak a fia, ez már 1905-ben fotózva, ő az ifjú Jurány Henrik, akit a családban persze megkülönböztetésül nem Henriknek hívtak, hanem Bulejnek. Nem tudom honnan ragadt rá ez a név, hogy Bulej, de ő volt a Bulej. De én már őt se ismertem, csak a Bulejnek a fiát, aki egy nagyon kedves bácsi volt, a Jurány Gyurka bácsi, és egy-két ilyen régi fényképet a fiától kaptam még. Pár éve halt meg a Jurány Gyurka bácsi. És akkor itt van még a végén egy-két kép csak úgy bele nem dugva, csak így belecsapva a végébe. Ezt azért hoztam, hogy le is fotózhass. 1861-ben készült kép a Jurány Henrikről, a dédanyám
bátyjáról. Itt ugyanaz a Jurány Henrik a feleségével, ezzel a Tinkával, hát úgy volt Tinka akkor nyilván a beceneve, hogy Katinka. Katinka. Katinkából rövidítve. Szóval ő Grimm Katalin volt. Akkor itt, ez szerintem ez nem egészen tiszta, hogy ki ez a 3 gyerek, de rá van írva, de Reichenstein, Betty, Berta és Karl van ráírva, ami azt jelenteni, hogy a Jurány Vilmos felesége családjából lévő gyerekek. Úgyhogy ezt nem tudok, rá van írva, de akkor sem tudom, hogy pontosan kik. És itt pedig megint a Tinka mama, és a Henrik fia, meg az Irénke. Igen, hát az Irénke ez a kép, ez 1909-es. Az Irénke 11 éves korában spanyol náthában meghalt sajnos. De van róla jó pár fénykép, attól még meghalt. Úgyhogy ezeket azért hoztam el, mert ilyen gyerekes egyik képek. Simonyi, a másik pedig Schmittede. Igen, ezek éppen nem közfelvételek, de ezeket azért hoztam el, hogy le tud fotózni a gyerekképet. Jó, még kérhetek egyet, hogy az elejéről újra kezdenéd itt a nagyanyádig, hogy egyrészt az albumnak a küllemét egy kicsit föl tudjam venni. Ja, itt van egy monogram rajta, Ez kicsit de nem is tudom kiolvasni. Talán egy nagy K betű van, meg egy nem is tudom milyen betű. Szóval nagyon cikornyás monogram van az album elején. Itt is cikornyás betűkkel jellegzetes 19. századi fölirat, hogy album. És ott fönt van valami jelzet. Van, de az nem tudom mire vonatkozik. Van jelzet. Valami K, T, R, N, R. És akkor szám valami NO 10.000 vagy 1037/2. Nem tudom mire vonatkozik. Azt sem tudom ki írta be és miért és mit jelent. És akkor itt kezdődik a Jurány Vilmossal és a Reichenstein Leonórával, az én Jurány ükszüleimmel, akiknek egyik lányát, a Jurány Fridát vette feleségül a Klösz Györgynek a fia, a Klösz Pál. Úgyhogy egyenesági leszármazottjai vagyunk, vagy vagyok én is ennek a bácsinak, meg néninek. És most meséljem el még egyszer? Hát, ha az idődbe belefér csak akkor, de hogyha átlapozzuk, az is nekem segítség, mert sajnos a videón az eleje lemaradt. Ja. Szóval a Reichenstein Leonóráról annyit tudok, hogy ő egy osztrák kereskedő családból származott. Úgy emlékszem, hogy az édesapja osztrák kereskedőként Velencében dolgozott. Mármint nem a magyar Velencében, hanem az olasz Velencében. És amikor az olaszoknál volt egy nagyobb felkelés, talán a Garibaldi felkelés, de lehet, hogy tévedek, akkor el kellett menekülniük, mert üldözték az ott Olaszországban élő osztrákokat, és akkor menekültek Eszékre. És a Jurány Vilmos fiatalemberként hát hogyha vannak véletlenek, de nincsenek véletlenek szerintem, teljesen véletlenül a vonaton ismerkedett meg a mennyasszonyával, aztán felesége lett. Szóval a vonaton ismerkedett meg ezzel a Reichenstein lánnyal, aki azt hiszem az anyukájával utazott valahol a vonaton, és ott ült szembe a Jurány Vilmos, és
és aztán udvarolt, eszékre udvarolt Budapestről, és vagy hát akkor még lehet, hogy csak Pest volt, mert még az egyesítés előtt lehetett, és utána feleségül vette ezt a lányt, aki egy nagyon, nagyon kedves természetű valaki volt, és a család kedvence. Kisóminak hívták különben a családban, és mindenkinek a kedvence volt. És külön nagy örömöm az, hogy tegnap a Jurán családtól kaptam több marék fényképet, ömlesztve, és soknak a hátára nincs is ráírva semmi, de megtaláltam a fényképek között egy 1855-ös képet, amin ennek a Reichenstein Leonóra Ükanyánnak az édesapja van, a Reichenstein dédapa, csak az van ráírva, hogy a keresztneve nincs is rajta a képen, csak az, hogy 1855-ben készült, az most nincs itt, ez a kép, de valamilyen leírásban én már olvastam a keresztnevét, úgyhogy otthon ki kéne kutatni az eltett feljegyzésekből, családi történetekből, hogy mi a keresztneve, de nem is gondoltam, hogy róla maradt felvétel a családban. Még mindig kerülnek elő ilyenek, hogy a szépapám fényképe. Jó, hát itt a fényképeknek egy része az Krösz György, 1874-ig Krösz G néven fényképezett, úgyhogy ami Krösz G, itt például az Ükanyám Reichenstein Leonóra eredeti Krösz felvételen, de Krösz G van aláírva, nem Krösz G, ez 1874-es kép. A hátára 1874 van írva, én úgy tudom, hogy 74-től kezdve használta a G betűt, szóval magyarosította a Georgot Györgyre. Itt korábban Krösz György, Budapest. Igen, hát ő 1874-ben született a dédanyám, és az van ráírva, hogy 1878, hát az lehet, hogy ez egy 4 éves kislány. Simán. Ezt az egy képet már egyszer kölcsön kértem tőlük. Itt megint a Ükanyám, Ükapám, ez Krösz György felvétel, ez is Krösz György felvétel. Jaj, egy kicsit nehéz kiszedni ezeket úgy, hogy ne sérüljön semmi. De ez 1878-as, Jurány Berta. Ő a Berta, aki a dédanyámnak egyik nővére volt a kettőből, és ő volt az, aki 30 éves kora körül meghalt, és a nagymama nevelte föl az unokákat. Ez a Berta. Ez ugyanaz a kép, nem? Mint amit a végén. Ez ugyanaz a kép, mint ott a végén, igen. Ez a kép is többször megvan. Szóval vannak benne másolatok. Jó. Alexander Zeitz, Leipzig. Igen, a Jurán család egy darabig Lipcsében élt. Ez a Frigyes. Szintén a dédanyám bátyja. A Jurán család egy darabig Lipcsében élt, mert a Jurány Vilmos fiatalon Lipcsében dolgozott egy könyvkiadónál, csak valami, hát már nem is emlékszem pontosan, hogy valami politikai zűr, vagy összekülönbözött a főnökével, vagy nem tudom mi történt, de azt hiszem valami politikai üldözés volt mögötte, de neki el kellett menekülnie Lipcséből, és akkor úgy jött Budapestre, és akkor állt össze a Heckenasztal, és alapította a Franklin társulatot. Szóval ő már könyvkiadónál dolgozott, de beosztottként Lipcsében előtte. És azért van a néhány fiáról lipcsei felvétel. Ezt nem tudom, hogy kicsoda, mindegy, egy ilyen katonaruhás
súlytásos, nadrágos, katonaruhás, kardos felvétel, de most nem húzom ki. A legidősebb Jurány fiú, a Jurány Gusztáv. Gusztáv református lelkész volt, és ő sok éven át dolgozott kint Amerikában. A kint élő magyaroknak a lelkésze volt Amerikában, még egy templomépítést is végig vezényelt ott a kint élő magyarok számára, és utána hazarendelte az egyház, és leküldte a délvidékre, és ma az Szerbia valószínűleg, és akkor a délvidéki magyarok és svábok lelkésze lett ott több falut ellátva, egészen a haláláig. Úgyhogy Amerikában is dolgozott pár évet, meg elég sok évet a délvidéken, de hát az sem Magyarország most már. Na, jó, úgyhogy ezt az albumot ezt persze vissza kell adjam a Jurány családnak, mert ez az övék, ők őrizték meg, de sajnos az ő leszármazottaikat nagyon-nagyon nem érdeklik ezek a régi felvételek, úgyhogy én remélem, hogy nem fogják kidobni az egészet a konténerbe vagy lomtalanításba, hanem hát nem tudom, bele kéne tenni egy cédulát, hogy kidobás helyett keressék meg a mi családunkat, de addigra, mire ott az öregek meghalnak, lehet, hogy addigra már én sem élek, és akkor nem tudom, hogy ki az, aki meg fogja őrizni, de valakiben csak lesz annyi felelősségérzet, meg érdeklődés, hogy nem fogják kidobni ezeket a régi felvételeket. Mert tényleg vannak köztük olyanok, ami 160 éves felvétel például. Ez itt 1861-es felvétel a dédanyám bátyjáról, újkorából, ilyen néhány hónaposan, 1861-ből. Mm. Nagyon szép, és ez ilyen aranyozott kis papírkeret. Igen, aranyozott papírkeret. Nagyon szépek. És akkor ezek a képek is, ezek is a Jurány családnak a Persze, ezek is, és én ennél sokkal többet kaptam, csak még végig sem néztem őket tegnap este, mert tegnap este kaptam őket, és látszik, hogy van köztük egy eredeti Krösz György felvétel is, ezeket örökbe megkaptam, ezt a kettőt, mind a kettő Krösz György felvétel. Az egyiken észre se vettem először, annyira ki van fakulva, hogy észre se vettem, hogy Krösz György felvétel, csak második nézésre. Ez egy montázs, ugye? Vagy egy ilyen... Igen, ez egy montázs, itt rá van ragasztva ennek a Schleif Károlynak. Ez nem az én elődöm ez a Schleif Károly, ez valamelyik Jurány lánynak lehetett a férje, vagy valami közeli jó barát, nem tudom ki volt ez a Schleif Károly. Ez is egy ilyen 120 éves fénykép róla, és ez a Krösz György felvétel is a Schleif Károlyról szól. Ez a ferrotípia, ez zörgő plélemez. A ferrotípián is ugyanez a Schleif Károly van. Szóval ez valaki közeli barátjuk lehetett, és látszik, hogy a Krösz György is jól ismerte, többször fényképezte, de nem is tudom, hogy pontosan ki ez a Schleif Károly. Itt meg egy Teke Klub felvétel 1887-ből, és ezen a képen is a dédanyám bátyja van, a Jurány Henrik, az ő felesége a Grimm Katalin, és talán a nagyobbik lányuk van itt előtte, és mindenféle baráttal együtt tekéztek. És ott beálltak egy csoportképet, készítettek róluk. Én így ránézésre 1890 körülírás hadszoltam, hát 1887 van ráírva, úgyhogy azért ilyen
kicsit megbarnult, vagy azért, mert az ezüst változott meg rajta egy kicsit. Ja, nagyon köszönöm, hogy megmutattad ezeket a képeket. De ilyen elképesztő motorkerékpár fénykép is előkerült, ez is egy 120 éves motorkerékpár. Ez egy picit megpróbálod kisimítani, hogy pont csillan vagy. De ez a motorkerékpár ez nem a családunké volt, hanem ez valaki családi baráté. Itt a Jurány Henrik az a Calderoni és társa, hát ez ilyen optikai cégnek, meg ilyen barométer, meg hőmérőket, ilyeneket árult. Annak az üzletnek volt a vezetője. A Váci utca 40-ben volt az üzlet. A Váci utca 40-et azért fényképezte le, mert abban a házban volt az üzlete, és véletlenül rákerült egy régi villamos, ami a Váci utcában járt, és 26-os számú, látszik jól a képen, szóval a Váci utcában járt a 26-os villamos. Hát most már nincsen 26-os villamos, 23-os meg 24-es még van, de 26-os nincs. De ilyen érdekességek jöttek elő. Meg ezek a 1935-ös fényképek Németországból, amikor Németországban ünnepelték az első német gőzmozdonyt, ami akkor 1935-ben volt 100 éves, az első német gőzmozdony, hát most már 190 éves lenne majdnem, de lehet, hogy ez a gőzmozdony megsemmisült a II. Világháborúban. Itt horogkeresztes zászlók alatt ünneplik az 1935-ben éppen 100 éves első gőzmozdony. Aztán vannak ilyen nagyon elfogult fényképek, rá is van írva, hogy kicsoda, valami öreg, az idős Kati, az idősebb Jurány Henriknek valakie, Die alte Kati, németül van ráírva, de annyira fakó a kép, hogy alig használható. Itt van egy kisgyerek kép, szintén ilyen 1900 körüli, vagy 1902-3-4 körüli, de nincs ráírva, hogy kicsoda. Itt egy Chevrolet 1928-ból. Ez a dédanyám bátyja fiáé, tehát a unokaöccséjé volt. Szép autó. Itt egy Budapest belvárosi fénykép, utcakép, autó nincs is rajta, csak lovaskocsi. Ez is 1900 körüli, látszik a fekete kereten meg a stílusán, de hogy pontosan hol készült, ezt nem tudom. Én ugye a Rákóczi útra tippelek, ránézésre, meg lehetne keresni a erkélyek vagy a ház homlokzatok alapján. Ráadásul itt valami Neruda Nándor felirat van, és a Köhler Lászlónak pontosabban Köhler László édesanyja családjában voltak Nerudák, úgyhogy ez a Neruda, ez még valószínűleg valami házasodott rokonunk is, de akkor se tudom, hogy hol készült pontosan ez a fénykép. Akkor sajnos vannak olyan képek, amelyekre semmiféle felirat nincs, se az, hogy kitábrázol, se az, hogy mikor készült, de nagy eséllyel ez aki sokfelé, vagy sok képen szerepel a Jurány Henriknek a felesége, a Grimm Katalin. Ez valószínűleg a Grimm Katalin. Hogy fotózd nyugodtan, és akkor... Jó, köszönöm szépen. Köszönöm. Ez dátum van rajta. Haben Bruder geändert.
Carlsbad gekommen. Azt mondja, hogy megváltoztattam a programomat, és először Schallerbachba és Karlsbadba. A Karlsbad az a... hogy hívják azt magyarul? Nem magyarul, hanem csehül most. Az a fürdőhely. Karlovy Vary. Ez az, Karlovy Vary a Karlsbad, csak az osztrák nevét írta Hát, ide. az a másik oldal egy kicsit világosabb. Pont árnyékoz magadnak most. Mármint, hogy Igen. vagy úgyis, aha. Beabsichtige morgen via München die Alpen weiter zu reisen. És akkor azt tervezi, hogy holnap Münchenen keresztül az Alpokba utazik tovább. Hát nyilván azzal a Chevrolet-val, ami a túloldalon van. Liebe Familie senden herzliche Grüße. Hogy a te kedves családodnak szívélyes üdvözletemet küldöm, és akkor ott van valami Karl, meg nem tudom ki. Ankunft in Budapest, Mittwoch, den 27 Abend. Akkor úgy tervezi, hogy Budapestre szerdán érkezik 27-én este. És ezt írja 28. június 19-én. Megfordítod egy kicsit a másik oldalát is lássuk. Úgy 27-én este tervezi a... Köszönöm. Itt is nézem, hogy mi van És írva. ki van rajta, azt tudod? Így készült Így ezek Bulai alapján. Chevrolet. Így került Bulai Chevrolet Karlsbadba. Autóheil. Hát ez olyan, mint a Heil Hitler, csak autóval. Ja, Szóval, hogy így éljen az itt autó, vagy ilyen. ugyanazon a lapon az egyik oldalon magyar írás van, a másikon német. De ez jellemző különben az ilyen német-magyar családoknál, hogy mind a kettőt beszélték, de látod, egy lapon. Egy lapon így is, magyarul is, meg németül is írnak. A Reichenstein Leonóra, a kisomi fiatal korában, és az ölében azt hiszem az a Berta van, aki az a fiatal meghalt, fiatal anyukaként meghalt. Mindegy, hagyjál, csak mindegy, ez nem fáj nekem, hogy te. Hogy Köszönöm.